ők akár készítenek bárkinek egy ilyen igazi vacsmonstrumot, itt nem más, mint az Intertechno lambada Hollandiából. A hollandiai lambada szerint a traktor egy alapvetően egyszerű szerkezet. Vég néhány motor, egy tengely és 4 kereket. Szereltetsz egy keretbe, majd még rá egy ülés. Ilyen egyszerű a traktortól, gyerekek, nem tudom, miért nem csináltatok még. Tehát mondom még egyszer, a lambadások szerint a traktor egy alapvetően egyszerű szerkezet. Vég néhány motor, egy tengely, 4 kereket, szereltetsz egy keretbe, majd még rá egy ülés. És ők így csinálták, és jött ki belőle, gyerekek. Ilyen egyszerű történet, nem szép, gyönyörű utása volt a